Jó reggelt! Szombat, reggel fél 5, Frankfurt, irány Magyarország, irány az RSD. Budapest 9 óra, megérkeztem, autó megvan, RSD. Gyerekek, fél 1 van, szombat, esős idő, a helyszín Tas, Rózsasziget. Autó megpakolva, megérkezve. Mehet a peca. Tessék köszönni! Hello! Sziasztok! Norbi vagyok, ez pedig itt a Count Fishing YouTube csatorna. Ez alkalommal egy egyhetes horgásztúrára foglak benneteket invitálni, amit az RSD partján, mégpedig a Rózsaszigeten fogok letölteni. Jó szórakozást kívánok hozzá nektek! Az első 4 napot két barátommal, Zolival és Zénával fogjuk eltölteni. Ők jönnek hozzám szombattól keddig. Szerdán úgymond egyedül leszek. Csütörtök, péntek, szombat jön Szabi. És akkor vasárnap megyek haza, azaz szombattól vasárnapig lesz ez a horgászat. Többnyire boilizni és pontyozni fogunk, persze vannak srácok, akik féderezni is szeretnek, aztán lehet, hogy meg Szabi lehet, hogy egyet busázni is fog, úgyhogy ezek lesznek a videóban. Jó szórakozást! Ott vannak a vagányok! Tessék beköszönni. Tessék köszönni. Hello. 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 Mit csinálod? Az zsinót, amit mondtam. Az még várhat még magára. Ja, de nem megyünk még etetni, vagy? De először radar, bója, és utána etetés. Jó. Na. Szerinted most mi forog? Jó. Ma az agyunk. Ez részes videó. Várjál. Igen. És majd újjáépítve is. Igen, a Zoli az nagyon nagy tűzrakó helyépítő mester. Van diszkosz, van tápsa, ja, diszkó is lesz. Kéne még mikrofon, Norbi, alig lehetett hallani azon a videón. Van mikrofonos. Most csak ennyit fogos. A címke nélküli volt a tied. Mi folyik itt? A Gesundheit folyik. Do English? I don't speak German. Hála jó Istennek! Azaz. Kösz már széken! Akkor Norbi bójára. Egészség. A bójára, a halakra. A bójás halakra. Ez bírs, ez így jó, ez házi bírs, jó. Én is hoztam végül, találtam a valamit, szagra jó. Zénó próbálkozik egy kötéssel.
nagyon koncentrál. Jó lesz. Ez egy ilyen nagyon. A kötés? Bekötöd a nagynak, ott van, égesd ezét is. Igen, azt akarom, hogy lehet, hogy ezt A szél nem is olyan biztos, ráért hogy... volna utólag rárakni. Ez egyre jobb lesz. Nyugszik? Persze. Most hát nem sikerült összeállítani, mi? Még nem. Kivéve az Zolinak. Már vacsorát főz. Na tudom, mindenki ilyet lesz. Még itt zabáltok van nélkül. Hát csak ilyen száraz meg tepertő. Mit főző? Németül vagy? Olyan... Sauerkraut. Sanyúkáposzta lesz? Sajtávozta a bab, csülök, kis mustármagos, koriandermagos lemény fűszerrel, és ezzel még füstölt szalonna, füstölt kolbász, hagyma. Abba csináljuk? Abba. Ebbe. Ne aggódj, csak nem se olyan. Hát remélem belőle nem ennyire Bár az íze az benne van legalább. Semmi olyan benne. A múltkori égésnek az íze benne van még. Ja, amit októberben leégetti, az benne van még? Azt nem égettem le. De azért oda sült egy kicsit. Mi? Októberben odasült? Ja. Kicsit. Nem. Én nem emlékszek arra. Nem? Akkor én voltam merúva. Fel voltál már. Csülök. Nem pékni, fazakasni. Nem fél bele az összes biztos, hogy nagy videók lesznek. Dúl a láb. Írom a többieknek, hogy már eddig hosszú a tervet sikerült bebaszni. Mire beszélsz? Nem is ittunk még vizet. És hol a sátor? Az autóba. Mindenki nyaldos mindent, mindenkit. A kötések mesterei. Főleg én. Mit kötsz? Vagy mit sütsz? Kis Fajnféder. Fajnféder Zoli. De csak sikerült összerakni a sátrat. Igaz, Zino? Betekintünk. La sátor. Csend és nyugalom. Bólyák bent. 4 bója. 20 fajta készség. Mit csinálsz, Zoli? Dobsz egyet? Nem, csak még Az hol van még? még először valami botálványt kéne csinálni, az fédernek. Ez megvan. Hol is legyen? Legyen úgy, hogy jó legyen. Tényleg rakom. Ott van az a kés, ott van a bicska hosszal.
Mit csak emelj oda. Mit főztél, Zoli? Lejött. Mi? Lejött? Ne, vigyázz a kezedre, mert forró lesz. Szerintem megpútod már. Nem? Nem. Kemény még? Most kell beltenni vissza, ezt csak vissza. Hogy rakod bele a földbe, azt beledobod? Megesszük mi azt nyersen is szerintem most már. Nem. Most kell rának, belerakni csak oda a parásba. Oké, de apa, a könyvi, ez már lehet hallani? Az jó, de... Első éjszaka. Mi a taktika, Zénó? Halat fogni. Minden áron. My fruit. Hogy hívják azt a halott izé... Dead body-t nem hoztam. Nem hoztad el? Nem hoztam. Szégyen magadat. Dead body. Nem tudom, szerintem atyánál van. De majd a My Fruit, fehér színben. Hát, My Fruit vagy Dead Body. A Dead Body az nincsen. Na mindegy. Ilyen hólaszagú. Pedig az még kellett volna. Mindenfele botok. Egyeséve. Megint nem szerint. Van leszállópálya is. A bójákkal. Nem hiszed el, de kínálok én. Ezért hiszek a rózsába. Ja, hát igen. És hányszor csináltam már ilyet, Zoli? Tavaly meg amikor Tavaly óta odaégetted, egyszer. amit odaégettél? Igen, ez a következő. Aha. 2-1. Ó, figyelj, ebben nagyon sok lehetőség van, szerintem. Hát ebben bármit lehet rakni, csak a leves nem lehet benne csinálni, azt mondják. Hát ez rohadt jó kaja. Meg az, hogy közben nem kell. Jó, hogyha belejön az ember és tud egy olyan tüzet rakni, nem kell vele szaludni. Közben, de igen, nagyon sokféle mindent lehet csinálni. Ezt most úgy megnéztem volna úgy, hogy a fél kiló helyett egy ilyen másfél kiló káposzta, és mondjuk kevesebb hús. És olyan lucskosabb. Hát én a húsból nem tudnék azért. Nem adná belőle, mi? Na mindegy, egy kicsit jó föltötöttük. Nem, de Nem jó menni. össze egy kicsit jobb volt, de ez is most is. Kész lett a vacsi. De abban voltál lábszár, minden. De lehet, hogy azért. Abban volt lábszár is, meg disznó is, meg... Nem a hús miatt szerintem. Szerintem most csak éhesebb vagy. Népa. Ez el lehet. Azt lehet. De gyűjt, nem is láttam a szép alt még. 10 fölötti ez. Nem, 10 nagyon. Egy fotót róla? Videót. Ilyen 12-esnek is. Ez több szerintem, mint 10. Igen, Vagy a környékén van, de ja, mondjuk hosszú testű, gyönyörű szép lapátai vannak, azt a mindenit. Nagyon komoly farka van, bazd meg. Nem is láttam ilyen szép poncsodban. És arany, nem? Olyan arany. Nagyon, nagyon szép. Bocsánat, ember. Kivonom alul. Várj. Elérem. Oké. Nyomsz egy fotót valaki? Mobilnál ott van a kép. Nagyon szépen. Nagyon szép. Hogy kifeszíti a... Ezért volt az ilyen jó erőben, mert ekkora lapátjai vannak, bassz. Igen. Nagyon durva halka van. Most fotóz vagy videóz? Ide jöttem egy kicsit? Hova mutassam, vagy? Hát oda a kamera. Megy a kamera. Jöjjön egy kicsit velé. Nyugodtan. Hát jöhet. Fotóz, azt mondja. Nem tudom, hogy most folyamatosan lövi a fotóz. Nem, az ezért csinál. Fény? Nem, az videóz. Ja. Vidám lesz a kép. Na,
Jó, kész? Ja, még nem csináltál, akkor nem baj, akkor legalább oda mentem. Kész van már? Most mit csinálsz ennyi ideig? Hát nyomtam egy párat, hogy mit csinálok ennyi ideig. Milyen gyönyörűség. Azt mondom, ilyen 10 fölött lesz, de... Ez törés van, nem? Nyilván el kell húzni az enyémet is. Egyébként. De örülök. Azt a kurva élet. Ez szép, nagyon gyönyörű. Olyan dolgokról maradtál itt le, olyan kapás volt az olyan a féderen, hogy befustunk. Majdnem eltört a botja, bazd Az meg. volt az önkarigával hajló. Igen. Közben beakadt a bottartóba. Mire bevágott, már sehol nem A volt a zsina botban. beakadt a bottartó, és figyelj, húzom ki. Mondom, szép, ugye nem is kicsi, nagyon jó. És Kétszer hitte, hogy elment. kiúszott a pont szembe velem. Hát nem, aha. 1 kilót vegyél. Ja. Ja, Most annyira nem vizes még a hogy hívják. 9 kiló. Ja. Igen, Nagyon hosszú jó. nagyon, de gyönyörű, szép. Az Igen. annyira szép, hogy Gyönyörű hal. Mondod, ott bent egy kicsit állom. Hogy azt mondom, hogy egyszer csak így, nem leakadt. Akkor megint leakadt, megint. Azt hittem háromszor, hogy leakadt, mert úgy így kijött. Aha. Azt hiszem, hogy valami kiúszik az amúr. Azt elég hamar meg is szállította az én. De az meg 6 kiló. Nem mindegy, a lényeg, hogy beadták itt azok a fehér boldik. Hát gratulálunk! töltöd? Pálos. Ja, az újra. Zénó megy fürdeni. Hát gratul az Zénó, ez gyönyörű hal volt. De... Ja, gyere Norvikám, most így fölébredtél. Úgy látom, hogy Erről nem volt szó. 9 kg felett ébredsz, ugye? Tehát a 6 kilósnál kóma. De annyira féltem, hogy rögös fokat, hogy hanyatesek a gulva gumcsizmámba. Hát de fölhúztam le a gumcsizmáját. És így Nagy volt. közben Ez nagy volt. Na, hogy miért zsentettél? Persze. Vállalta? Én mondtam, hogy nem kérek. Te is kész? Odatom. Jövök. Hát akkor Gratulálok. ezzel is megyek aludni szerintem. Akkor beviszed velem a cuccot? Bevihetjük. Bevihetjük? Hát persze, hogy nem. De akkor addig még nem áll aludni. De csak azért, hogy elviszi az enyémet közben. Szegény nálam is. Kisöder a csónakban? Igen. Ébrezgetni, ha fáz. Igen? Mit akarsz ezzel? Mit akarsz ezzel? Azért fektem, hogy nyolchatnál éjszakában. Igen? Ha végre, aha. Szép. Szép, de jó. Saját ból is. Ügyes vagy. Saját ból is. Fogás. Csinálok, de akkor most csináljuk, hogy nem megyek vissza akkor. Ennyi. De csinálok, csak akkor szóljál, hogy csináljak el, hogy nem így súlyozom például. Kettős forra nagyon virgót halacska.
Így hajnal fél 5-kor. Ne szórakozz majd, ez sok. De látod, hogy csak erő van benne. Egy szótatek sem. Hát összesen Jó, igen. szopasz, nem? Mellette minden igen. Mered szagolni, vagy inkább most ezt hagyjuk? Megmerem, nem akarom. Ez már gyújtottam úgy. Ez nagyon komoly lett most a tanulra. Gyereke nagyon komoly ember. Tudtuk kezdeni. Istványom, keszalik le? Na mi van? Jó van. Jaj, nem a lukba akartam be. Nem. De lehet, hogy nem. Ott kiszáll az Ovi, akkor én meg beszállok, jó? Jó. Nehogy fejbe húzják. Próbálva. Csinálni még karatéri. Én nagyon figyelj azt, amikor szállok be, nem? Jó, van egy. Az egyen. Gyere, tessék. Inkább ugyan. Nagyon. Ki visszaengedte, és talán elvitte ott felé. Ma még nem videóztunk semmit, vasárnap van. Hát van, most lett igazad. Na, hátába? Most lett igazad. Ne bazd meg! Az előbb nem jó mondtam, akkor azt mondja, hogy valami szép nagy. Na csak a hátába. Ennek most viszont nem örülök. Ja, hozom a szát. Nagyon fiázni akar. De akkor nem lesz pálinka se. Hát de miért? Erre miért ne lehetne? Hát mindenki erre pálinka. Kihúzom a tisztát. Tisztásra? Hát igen, ott nem vagy benne az összetákát. Most nézem, mindjárt hogy mondja. Jó, hát majd letakarítjuk. Tessék. Kösz. Mit csináltok a szákkal? Mai nap még nem kell sokat videózni. Mennyi az idő? 7 óra, 4-8. Zénó főzi az ebédet, vacsorát. Ja, süti. Nagy kedvel és hangulattal. Csak az arcát kell figyelni. Inkább főzöm néha, úgy érzem. Hát, korán fordítod meg. Láng van alatta bőven. Nincs olyan nagy fő, főleg ezen a részen jó. Hát már a krumpli lenyomja. Igen. De amúgy még lángol. Löki percet. Löki arrébb. Na, akkor öncsézolj egyet. De mire? Hát, Úgyse az előbb is fogtál tőcsépálinkát. öntök én akkor, jó? Akkor biztos, hogy inkább valami más. Megpróbál kibújni. Jó, nem akarom erőltetni, hogyha szarul vagy tőle, de... De az jó lenne innen. Illene.
Tudod, van meccsizom, ugye? Nincsen, meccsizom van rajtam. Vagy videózol inkább? Hát igen. Jó. Jónak tűnik a bot spiccéből ítélve. Ezt érzem most a klasszik nagynak, aztán majd kiderül. Nekem is nagyon tűnik. Hát ebbe belefért a 20, remélem nem. Hát igen. Ahogy gondoljátok. De eljöttünk Remélem már törésen átjöttünk. Aha. Igen, nem vagyok benne biztos, hogy a halat érzem, vagy még a törésen húzgálom. Ezért nem tudok még bogár. Láttátok, ne szarok el. De elég láttam ilyen nyugat. Nobit látod? Most piccéni. Hát most jó. más izgulok. Hát én is. Én is teszem a természetet, akkor csodáig. Próbálj meg, a vízből sok emiatt nem tudsz annyira izére világítani, hogy zsinórnak a végére hol van a vízben. Még nem látszik. Hát biztos, hogy eljöttünk már, azért sokat tisztelt. Igen. Annyira nincs messze már. Felindult kiszedni, most én kiszedem. Most akkor lehet, hogy mégse lesz nagy. Csak még ott a törésen, ott Hogy jön ki fel, mint elfákoltuk. Így van. Most már meg nem érzem olyan nagynak. Szállj se kell? Dévér lesz. Vagy jön az amúr. Amúr. Hát, de egyébként meg olyan kis komótos, szóval az biztos jó. Nagyon érdekes, hogy egyenes legyen. Meg bóját hozott. Még van, hogy bóját hozott. Én úgy látom, hogy jön a bója. De jön a bója, basszus. A bóját hozott. Ne, te. Hát ott jön a bója, látom. Tényleg. És akkor az a film irányító. Hát az a elszomszédik. Itt a bója jön. Igen. De hol? Hol a talpa? Rajta van. Letérte. Bólya vitte el. Elrakott a bólya. Kurva anyját, balra. Én is láttam. Rátekertem. Rátekertem. Nem már faszomba beszél. Hogy elrájban. Bóján. De nem megvan a bója. Annak örülök. Jó, annak én is örülök. De tölt vagy mi? Hát rátekerted is biztos, de nem értem, hogy biztos, hogy eltett, ez bele volt tök is csavarva. Próbálom meg. Ez értelmetlen. Bóját fárasztottam itt 5 percig.
tört a bójának a idéje. Kellemetlen. Mondta? Letekeredett róla. Nem. Most hogyan menet, hogy jött ki? Hát azért, mert ez tökig be ott csavarva bele. De ez milyen? Ez utas az a bója, világított a Ez az, itt van a tekerés, ez a teleszkópos. De ez világított, nem? Nem, csak ahogy nincs benne a Az lámpa. átszéd valami minden. Hát vagy a gecibe jött le. Az nem hiszem. Ja, hogy van át? Azt nézzük meg, hogy van rajta a zsinór. Hát akkor amikor mondtam, hogy most már nem olyan nehéz, akkor Ráhalkott a hal, az tény. Letekeredett. Pont a De másik. várjál már, rátekeredett, figyelj, de hogy szedjük vitte a hal, körbe ment rajta, vitte és kitekeredett, bazd meg, kitekert hogy így rá volt úr. Más nem tudok érezni, most ez tökig van csal, ez hogy tekeredett? Hát de az is, hogy mennyi izé, tehát egy Sok menet. Igen. Bazd meg, ez gratulációt érne, ilyet nem láttam. De sajnálom, ez... De viszont nem akadott jó, mert a hal is rajta lett volna. Tehát, hogy... Hát jó, azért megmúlta magát róla. Bazd meg. Csak most az a baj, hogy most nincsen talpa. nincsen bóján. Nincs bóján. Hát mondjuk ennek az irányából tudunk. de hát súlyunk sincs ott. A fédereni ugrálnak mennem kell. Hát jó, azt még megoldjuk, mert egy tégla is ott van, és akkor Rá lehet kötni a... simán erősítjük, ennél jobban. És abban még jobban belakad. De elvég nem nagyon szabad ezt így. Én is tudom. Elég lent húzta el. Hogy az aljába volt belakad. Hát mert így van, ugye lehetne lehúzta. És Igen. akkor pont az aljába. Az meg. Az meg... Igen, ez ki. Jó, ez hegyes is, mint az állat. Hát meg volt valószínűleg rátekeredett, ott meglazult emiatt. Hát én sajnálom ezt. Hát én is hallod, amikor most megtudtam, hogy egy bóját fárasztok, az meg... Az ez kellemetlen. De jó volt azért. De amikor Az elején az jó az én volt. Hát az elején jó volt, végre úgy éreztem, hogy... ment jobbra, meg ment balra. Igen, hát az elején meg volt. Hát meg jóval túl voltam a bóján, ugye? Tehát ez visszafele már, pont amikor mondtam, hogy na most, emlékszel, hogy mondtam, hogy most érzem, hogy egy kicsit... Igen, akkor esett le róla az súly. Akkor ment le róla a hal. A hal is, meg a súly is. Amit a bójának a súlya. Akkor lesz sétánk a vizen. Így még nem jártam, geci. Hát ennek is el kellett jönni az ideje. Nem ülök volna muszáj eljönni ilyen. Ült a tapasztalat. Meglettem volna ennyi évtől tapasztalat nélkül. Meg mi? Ezzel nem tudom mi a faszomot akart üzenni az univerzum, hogy bassza meg az anyját. Aj, a kurva Isten faszát. Gratulálok. Eléggé. Igen, melyiket? Ennyi csippan? Nem csipant semmi. Ott balra, nem? Nem. Kicsi a... Amúgy, nem? Én azt látom, nem? Amúgy, ugye? Nem tudom. A lámpát valaki kibatta onnan? Mit? Azt a lámpát? Basszok ki? Akkor kapcsoljuk ki. Jó van, na.
Ja, vagy... Ja, izébe vagy? Jó, formában. Nem olyan neki az. Nem. Jaj, de szép. Hát ez 10 plusz. Gratulálok. Azt mondanám, hogy 10 plusz. Nem? De. Ez vaskosabb. Ó, ez 10 plusz. Azt a dolgot, hogy mondja azt így. Ugye, hogy az? De 10 kiló biztos megvan. Nagyon meglepődnék. Most büszke vagy magadra, hogy ott beraktad ezt a bolisbót oda? Hát igen. És mi volt rajta? Várunk Ez el. a nikkel. Vagy nem. Mi az a másik? Nem az egyik, a másik. Nem tudom mi. Majd meg most nem tudom, hát azt mondom, hogy nem elég. Az nagyon komoly. Akkor kint valaki itt a bal közelben is oda kell bolizni. Nyomunk fotót? Szeretnéd? Szeretnék, aha. Na látod. Úgy de szép az a farka is. Felséges van. Várj. Úgy, egy gyönyörű alakja van. Na most. Ez az. Szevasz, picök. Röfög. Na? Mint egy malac. Elég? Hogy jónak látod? Ott van ebben ott vannak a korongok, de mindegy igazából. Ja, mindegy. Neked még kevesebb. Aha. A 9 más, fél. hát inkább 9, ja. Úgy, mint Hát tegnap így is. nem vizes. Annyira nem. Aha. De szép hal ez is. Ez Akkor is, mint a tegnapi. Igen. Én megint ráérzett. Aha. Hogy be is mehettem volna, igazából az még egyszerűbb lett volna. Ja, most el akarsz izélni? Hát amit akarsz. Mindegy. Szépen elúszik. Királyság. Gratulál az Énó. Kösz. Ez egy törpe ahóképes, tudod? Gyerekek, az van. Ez van. És egy le van fűzve a stégen. Egyszerre 3 kapás. Ennek a tesója van lefűzve, nem? Annak a tesója van lefűzve. Egy kicsit kisebb, de szerintem az is 10 fölötti. Az olyan. Hogy mérjük le Úgyhogy- a Norbiét, vagy az Zoliét? Úgyhogy Le kéne, először... nem is tudjuk lemérni. Dehogy nem. Hát kiveszünk belőle. Várjál, mutatom. Ez szerintem nincsen 10 fölött. Hát, fölömed a nagyot, ez mi? nincsen izé. Először a nagyot. Várj, ezt megfogom. Azt nem edd át. De ezt a izé, úgy van. Oké, és Izé akkor az van. Várjál. nem akarod hitelesíteni? Nem, mit? De, itt szoktam. Úgyhogy azért ez... Jó, de így És hogy ez fogja így tudni a Nord, vagy a Zoli, vagy a... Na, ez Majd most. mindjárt megcsináljuk, ne aggódjál. Lemérni? Te akarod... Aha. Te... Egy 3-as fotóz valahogy. Hát ezt nem tudjuk megoldani. De hogy ez videót tudod Időzítővel csinálni. megbírjuk, nem?
Időzítő és ide jövünk. És ezt lefűzöd? Nem kell időzítő, videót csinálunk, és abból ki tudom vágni. Na jó, de ha lefűzöd, akkor utána hogy... De nem fűzi le, ezt most csak leméri. Várj. Ezt ki fogta ezt? Ezt én fogtam. Ja, oké. Tiéd Ja, leméred. Ezt lemérem. 18-2, 18, 17, 16 valamennyi. Jó. Az enyém az 16 valamennyi. Hát nincs az 1.20-nál több, nem? Igen, szárazult már, mindegy. Jó. 17 Ez viszont. Nem, csak nem bír a bok írni. Ez 17 körül. De az hol? Mit csinálsz azzal? Lefűzöm. Ja, akkor most nem fotózunk? A másikon. Ja, fotózni? Jó. Én nem ragaszolok De a hozzá. 3-as fotót... Hát azt pedig az... Ezt hogy oldjuk meg? Azt se úgy csinálj. Ez jó vagy? Oké, akkor ezt lemérem, vagy lemérjük. Fűzzad. Megnézzük a bénóit. Most mondtam, melyik, de nem volt. Ez volt a norvég. Ez utána hogy? Ilyen még meg lehet mutatni, akkor nem sokat figyel. Nem biztos, hogy megvan 20-as, de izével együtt meg kell, hogy lenni 20-asnak. Ezzel együtt. A Szerintem mérlegelővel együtt. Szerintem Hát az- nagyon a területe, nagyon. Itt valószínűleg egy ilyen jobb falcsomókvanás választás közben, de komolyan. Az még túl. Jó, hogy nem aludtunk. Ez nagyon durva volt. Második éjszaka. Amit lemértünk most az enyémet, az 17, az én, amit majd mindjárt lemérjük. Plusz volt még egy, az mennyi? 12-re satszoljuk? Igen, mindjárt lemérjük. Egy időben az összes. Egyszerre, úgyhogy jó, hogy 3 voltunk. 3 kapás, 3 különböző boton, 3 különböző helyről. Egyedül a Zoli helyében. Ja, a Zoli nem fogott semmit megint. Még. Még, bocsánat. Ő Amúra megy. Ja, Amúra megy, meg Harcsára. Zoli, maradj egy. Maradj egy, hogy oda viszem a másikat. Vagy segíthet esetleg. Az egyik az 17 körüli. Az én, amit megmérjük. Ja, visszük, mint a hordágyat? Hát, jössz segíteni? Akkor igen. Hoppá. Ezt majd kivágjuk. Hát vagy se. Itt meg tudod fogni? Persze. Várj. Várj, erre meg ne lépjünk. Megvan, jó. Még jó, hogy fennmaradtunk. Én fel is ébredtem, pedig már Ez ebből pia lesz most, befáradni. az a baj. Ebből muszáj lesz te is Most így ilyen... Ígértem Zénónak valamit, úgyhogy elengedtem. fog már Zénót. Elengedhető. Jó. Be van, Na. akkor aha. Na, kíváncsi vagy rá. Ez izével együtt kell, hogy legyen 20. Sákkal együtt. Oké! Ez 20 fölötti. Mutasd. Ez 20 fölötti. Oda. 20 egész valamennyi. Jó. Igen. Mutasd az érzemeidet. Beszarok be, hogy ez a kafosog. Azt a... Csak majd vissza. Isten mekkora. 22 egész, mennyi? 22,10. Majd én hitelesítem egy 18. liter pálinkával most. Egy fotót szeretnék mindenképpen. Ugyan már? Gondolom rátámaszkodsz arra úgy, ugye? Akkor ide visszarakom. Ide beengeded a másik mellé? Norbi, vagy hogy? Az mit jelent? Ezt nem tudom, nekem nincs.
Hát neked sincs. Még mindig nem tudom, mi van szó. Vízletrány felé? Öntöttem folyamatosan. Ezt akartok fényképezni? Nem. Én akarok akkor egyet gyorsan, és nyomjad. addig, amíg hozzátok már mehet is. Hozom a másik Már tiszta brunya. a fényképet. Az enyém benne van a vízbe, az ott egyelőre oké. Szemből. Csak szemből. Lelövöm. Menj be alá. Jó. Várjál még. Ezt lemérjük? Te akarod mérni? Nem. Na figyelj. Ez mi ez? 10-es? Hát, a környéki. Hát vissza. Ha visszaengeded, akkor óvatosan, inkább magad fele, hogy ne izzék. Egyre. Oké, hozhatom az enyémet? Hozod a tiédet. Hát ez mi? Csak beadta a törés, mi? Beadta. Beadta a törés. Évek óta tudom, hogy be fogja adni. Ennyi. Éjfél múlt 10 perce, hát fél 12-kor sültek el igazából szerintem a botok. Először az enyém, aztán mind a két az énóé. Várja, nézzük. Na gyere. Az egy vadvízi ponty, az vadvízi ponty, nem? Nem bicskei. Az biztos, bazd meg. Azt. Nem kell kitolni. Told ki, emeld meg, hogy szoktad mondani Zénó? Szemből van? Szemből van. Várjál, jövök még, ne aggódjál. Beszarok. Nem baj, nem baj, szarjál csak be. Ez jó kép lesz. Tartsad még most hátrafele is nézzé. Hogy hátra? Hát a farkára. Ja, te a lányokat szereted, jó van. Akarsz a másik feléről? Ne, de hogy is. Ó, bazd meg ez a száj, te, ez a csókos szopós száj, te. Anyád. Perverz állatok. Egyet még nem tudsz, hogy én mekkora testem. Hát az nem is érdekel. Elmondom őszintén, nem is érdekel. Nem vigyázol magadra, ez van. Rohantam a bothoz. Zolinak ez volt az egyetlen esélye a halfogásra. A te botoddal? Ez paraszt. De őszinte. Ó, de köcsög volt te is. Megy. Ott nézzétek. Na visszamérjük ezt. Elment. Ennyi. 22-18. Visszamérve. Gyorsan lezavartuk, nem? Mennyi? 1,8. Ez akkor most mennyi? Az 20 és fél körülbelül. Igen, mert 22,4. 22,18 volt. 22-18. 1 kiló az 21-18. Jó, ez nekem már számoló gép két rész, igen. Az 6-7-8. 20,3. De nem volt ennyire vizes, úgyhogy 20 és fél. Hát vízbe vetted ki. 1800. Ja igen, akkor 20,3. 20,3. 20,3. 3 és 20,35. Ha egész pontosan, Ide tessék mondani, jó? Ide. 20,3. És a kis parcéli féderre is, bazd meg, bejött a 10-es. Lekapcsolom. Utána? Ezt még látnom kell. Hát az én még nagyobb volt, de szerintem ez se tűnik olyan kicsinek. Kapcsolod el a fejlámpádat. Jó. Mindjárt. Kapcsolom. És az én fejlámpám a fiadé. Ja. 30-as.
M1-es boili. SBS M1. Nem is bírom ki. Ez lehet, hogy többen. Várjál, nem jó. Nem jó. Kicsúszik. Tedd be, akaszd be ott az iszony alá, ha? Nagyon jó. Ez nagyon ennyi nyak. Mit röfög? Falta nincs benne. Úgy. Igen, emeld ki, tartsd be! Tartsál be magadnak. Akasz fel neki. Jó, még egy. Oké. Nyomjál még, nem baj. Tartsam. Ah. Te nem voltál benne, de az nem olyan nagy veszteség. Nem. Oké. Mondjuk ha arra koncentráltam, lehet, hogy te nem vagy benne. Hú. De hogy egyszerre ilyen nagy dögöket fogjunk. Nem baj. Legyen ez így. Egy óra múlva is. Már alvásból kell jön fő, még jobb. Még érdekesebb peca. Ez azért meleg volt. Tessék elmesélni rendesen, milyen bojlival fogtad? Kerekkel. Te Zoli? Ja, te a Zénóval fogtad, jó vagy. Topex and Squid a törésen. Hittem benne, tudtam, hogy ott van és beadta. SBS, M1 30-as bojli. Relatív külső pálya. Az enyém 16,5 körüli, Zénói volt 20,3. És amit a Zoli fogott meg a közelén, a Zénóé, hittem benne és beadta. De egyébként a Zoli csak azért nem a saját botjával fogta, mert ő szelektál, ő nagy amúrokra megy. Mindjárt megérkezik az is. Meg egy harcsa. Meg egy harcsa. Aztán jött a marcsa. A tárgya még oda. Ez a pár lesz? Igen. Bír. Jaj, ne! És ez miért olyan színű, vagy ez mi? Ugyanolyan, lehet, hogy volt az ajánlás is rezervban. Én nekem menni a kabátomon. Te mégis amúgy. Ebben olyan. Én is. Pálinkát töltöttél? Hát az Zoli. Hát de... A Zolikót szerettem volna. Ha bocsánat, azt nem Hozzá te unikorn, te ezt megint meg te. Hogy te nem iszol most ilyet? Idehozom, nem, de idehozom. Akkor ezt meg meghagyjuk. Azt meg elfejezzük. A Zoli elfelejt saját magával. Mindannyian halasztagúak vagyunk. Ez a legjobb, nekem ez a legjobb az egész egészben. testem. Hát ez jó, hát ennél szégyen hazamenni, nem? Te is kocsincsál. Hát én kocintok ezzel. Sorra. Na jó az a bor, hát meg. Nem azon, egészség. Hajrá a 15 pluszosokra. Gratulálok. Egészség. Ez kemény menet volt. De jó esett nagyon. Ezt fő kell dolgoznom. Bárcsak ilyen lenne. Ott fogsz aludni ma. Tegnap is jót bírtam mondani, hogy 2 és feles nem jön hajnalba. Ja, igen. Mondjuk most szar lett volna elmenni aludni, nem, srácok? Igen. Én menni aludni nem lett volna szar, főken jött volna szar. Igen. Amikor ez így lett volna. És egy, mind a Srácok, három meg meg. valaki jöjjön. És akkor Megyek. Hát figyelj, mennyi? Zoli, te is gyere. 3 percenként jöttek kb. Körülbelül. Tehát mire a Norbi odaért, ott hátul volt, akkor jött az enyém, és én már itt bíbelődte vele, akkor jött, lehet, hogy 5 percenként mondjuk. És aztán csak azt hallottam, hogy a Zoli eldobta a szákot ott a stégen nekem. Ott Csat! a faszba. Azt rohant errefele. Esett akkor. Én nem is értettem, Körülbelül itt kötöttem ki valahol. Nem is értettem, Itt te. Átzuhantál ezen a tuskon. És igen, és majdnem abba bele, és így gurultam egyet bukfenzbe, hogy véletlenül is legyen bántodásom. Akkor hittem, hogy elterem a bocsát, az úgy fortetszik a zsőmben, végülis abba is beleadtam. Még a pulcsit is le kell, hogy vegyem, ha kimelegettem. Ilyenkor mi van? Összebeszéltek? A kurvával? Hogy mi? Hú. Így most. Be kéne húzni, nem? Ja. Az én ott nem érek már is végül. Behúzunk, aztán belehúzunk.
Isten. Ennyit azért. Na, melyik a zöld bójas, addig... Ja nem, a másik, amelyiket nem látszik. Láthatatlan bója. Arra te világítsál, mert az én fejlátom nem olyan. Most, pillanatnyilag. Nincs elsüllyedve? Most csak te világítasz. Még mindig az esőanyag hatása alatt vagyok. Megint először rászorsz, és utána meg lerakjuk visszafele, kifele? Aha. Oké. Arra fogok fordulni visszafele. Így. Csak így csinálom. Ezt lazán engedted, aztán megint bekapja izé. Jó lesz az. Na, hol az izé? Támpont. Az azt mondom, világíts. Zoli, hova kell mennünk? Jó, én látom. Jó. Ez a... Jó, tudom, oké. Ahhoz a világításhoz kell mennünk. Hova kell mennünk? Ott ahol mozog. Ja, jó. Lehet látni. Igen. Aztán Zoli még féderezik egyet, csukott szemmel. Beúsztuk az Énóval ezt a botot. Még ezen volt egy 12-es. Amott hátul a törésen volt egy 20-as. És itt volt az én jobb oldalimon, a külső bóján egy 17-es, mondjuk így. Ja. Ebben mehetnénk aludni, 1 óra van. De szerintem még nem megyünk. Majd meglátjuk. Készül a reggeli. Délbe. Ala Zoltán. Legyen ott egyből egy tányér kéne, amire ki tudjuk szedni. Nem? Az oké, csak mi az? Hát az nincs.
Tányéron van? Vagy figyelj csak, levesszük róla. Mindenki a saját tányéra belehúz. Levesszük róla és utána öntjük rá. Az elég forró, szerintem már megsül rajta, nem? Azért mondom, hogy ezt lehet, hogy le kell venni, nem? Ja, hogy már megsül, úgy már... Aha, de rántjuk és elég forró a tárcsa. Szerintem. Aha. Rajta egy viradék is. Jó, is látom. Hogy? Na lehet a szántezárni nagyon forró lehet. Kell nyomni. Most már egy hív. Ja. Szerintem is itt olyan kis forró. Hozzunk a tányéromat. Igen, az a baj, hogy ráragad erre a szarra egy kicsit. Hogy? Kicsit ragad. Erre az érdes szarra van ki. Jó. Köszi. D-re kész a pörkölt, nem? Aha, ja. Már elkezdtem reggel 8-kor. Vigyek tányért, vagy mi a terv? Igen, mindenkinek. De ez pont jó, addigra pont már nem is fog sírni, de Aha. Na. kész lesz. Ezt jó kitaláltuk. Igen, kicsit ilyen helyzében, hogy minél jobban átsírjon azért. Mert még nyers egy kicsit azért, nem? Fordítja át, és utána jó is. Hát egy ilyen tarjás tojás rántottam, semmi gond. Van ebben valami kolbász, vagy mit adott? Nincsen. Hát azok ezek a tarjás. Főszett az égettet. Ami rajta Azért volt mondom, tavaly, amit tavaly nem sütöttünk jó. a tárcsán, az most benne van rántott. Nem, azt lekapartam tegnap, minden szóval faszán. Jó, az egy, vagy egy flex. Egy fasz a flexén. Szerintem jó, szeretjük. Még azért fordítatná egyet fajta. Nem szereted így? De. Jó van. Szedjünk magának, nincs itt a tányérok. Hozzad Norbi, hogy szedsz magadnak? Szedi. Ennyi? Kb. Klassner kb. Ez ugyanaz biztos, de rohadt nagy a Reggeli 11 órakor. parton. Nem, fölszerelem, hogy ne kelljen éjjel szeregetni, nem? És akkor én lehet, hogy azt csinálnám, hogy nem súszóra hagynám ott, hogy van. Mi csinál? Ja, hogy van ott egy sütőző. Aha, az jó. Ez semmi, ez egy jó. Persze, az azért csináltam, hogy még abba se kössenek bele, hogy mondjuk sűrűt akarok fogni. Nem akarok. Ó. Ezt tudom, már itt szélmasztalom oda. Nagyon örülök, hogyha kipróbálod. Hát köszi, de reményeket is. Én is akarom, de most én... Szép, ponty. Ponty jó lesz. Nem van. Finom féderre? Nem, hát finom. Hát a féderre, amit Féderre. féderezte itt kint. Aha.
Szép. Szép. Szép halacska. Várjál. Ha lekapcsolod a fejlámpádat, akkor sokkal jobban fog látszani. Nem baj. Jó van. Aha. Szép lesz. Milyen nap van ma? Hétfő? Hány óra? 10:11 van még csak. Zénó fáraszt, meg már most már is fárasztottunk egy párat, meg fogtunk. Igaz, hogy nem voltak hatalmasak. Most a Zénó azt mondja, hogy ez egész jó lesz, majd mindjárt meglátjuk. A Zénó izgul nagyon. Te is izgulsz? Ez egy olcsóbb ott nem is. Lesz egy bónus csapja. Dobni nem lehet vele. Hozzak szákot, vagy majd kiveszed kézzel? Kiemelem a faszomba. Micsoda? Faszoddal. Kiemelem a faszba. Nem kell szák. Nem? Nem kell? Jó, akkor szánkáztatom a gecibe. Amúr lesz. Végre megjött az amú. Van benne egy-két extra effektus. Itt is már vérzik. Szépen a túl. Várj le. Ó, mi történt ezzel? Úgy nagyon szép munkát a száját valakinek. Mindenre múlva. Mehetsz vissza mindjárt. Most megnézünk. Nagyon kevés srác. Nagyon szép ország. Meg fogja nézni. Mérges. Szép. Mérjük gyorsan. Körülbelül 9 kilós. 9. De hát ez sokkal erősebbnek gondoltam, tehát nagyon jó ment. Nagyon küzdős halacska. Még megmutatjuk így. Nézd csak. Hajnali. Fél 2-es. 9-es. Szép jószág. Szipatsz egy kis szintjózzá. Sörgő.
Hát nem hiszem. Lehet, hogy 10. Mert... Legalább egyszerre, Geci. És megint ugyanaz a 3. Na, változatos kedvéhez, én fárasz megint. Csináljad. Lemérjem addig? Látjuk addig? Aha. Hát azt én nagyobbnak tűnik, mint 9. Igen? Ha az 9, akkor én leszopom a faszomat. Hát akkor én megnézem. Hát akkor te vagy a perverz. Mondjuk ennek a nagyobb a hasa. Oké. 9,5. Ah. Nem. Nem. 11. 11. Az. Akkor fotod. Az kisebb egy kicsivel, ha. Jó van. Na, ott vannak hazafele. Korábban kélt volna, korábban miért kélt volna? Na, de legalább egyszerre letudtam, mert most már alszom. Ha? Most semmi? Most semmi. Kedd dél van már. Fiúk pakónak. Azaz a Zoli már is ment, az Zéno még most rakja össze a cuccát. Gyorsan eltelt ez a 4 nap. Kedd éjszaka, azaz kedd kora éjszaka, fél 8 van. Srácok sajnos elmentek, úgyhogy most már csak egyedül vagyok, sőt kifejezetten egyedül vagyok, ugyanis az egész Szigetspiccen csak én vagyok most, úgyhogy ki tudom használni az előttem lévő területet teljesen. Botok be vannak frissítve, elcsalizva, etetve, szépen minden behúzva, helyére rakva, bekészítve, csónak, szák, minden. Bizakodó vagyok benne, hogy a csendesség meghozza a nagyobb halak kapukedvét is, vagyis közelebb merészkednek, bár tegnap előtt éjszaka azért fogtunk szép nagyobbakat is. Tegnap éjszaka csak, hát a Zénof volt egy 11 körül itt, a többi az még 9-8, azt se panaszkodhatunk, tehát hogy azok se voltak csúnya halak, meg szépek voltak, de így a csendes szigetben most nagyon bizakodó vagyok, hogy meg lesznek hogy előbújnak a nagyobb halak is. Jó lesz. Remélem legalábbis.
szinte eddig mindig, hogy a partszélén adják nehezebben magukat, mindig kell kicsit többet fárasztani őket. Szákot, miért egy másik butensül, akkor legyen készen szákom. Szép halacska. Egész jó. Törésre. Törésre. Reggel ébresztés. Hajnali ébresztés. Nézzünk a sót. Fél 10. Jelölt fél 10. Fél 10 és egy igen, 10-12-es. Egy dupla 20-as bólival. Napközbeni halacska. A napközbeni halacska. Délelőtti. Úgy látszik, éhesek. Szóval a halacska az a külső bójámról jött, ami hát nem tudom mennyire látszik a képen. Itt van valahol, na mindegy. És az a baj, amelyik a külső és kicsit nagyobb hal, az itt a sziget csúcsán elindul arra.
arra szépen, és be kell menni a vízbe utána, és ugye a fát kikerülve, így oda lehet menni. Általában fő vagyok rá készülve, de most nem sikerült. Na de hát ez van. Megmondom, gumicsizma volt rajtam, nem volt elég hosszú. Le se akar jönni. Úgyhogy így jártam. Na jó van. Van váltóruha, meg napos idő is lesz, úgyhogy meg fog száradni. Bejöttem behúzni. Szerda délután 1 óra van. És mivel a napközbenek egyelőre elég gyöngék, kitaláltam valami újat. A Naturbase-nek a Dosenmais nevezetű kukorica utánzatú pelletek és pop-up, és abból szólunk rá egy keveset, és akkor ezt fogjuk lerakni a bójától, így, vagy 8 méterre. Bójához lett etetve, de oda csak pellet és boilie, és kicsit eltartott tőle. Meglátjuk, mi lesz belőle. Ja, és én követ szoktam használni behúzáshoz. Ez így esik le, ez így lesz a tajzaton, megrántja a hal, és már le is oldotta magát megakasztva. Súly nélkül lehet fárasztani, bár biztos ismeritek ezt a módszert. Na, szurkoljunk magunknak, hogy jó legyen. Ma esti vacsora lesz egy kis süt, filézett csirkecomb rizssel. Voltok beélesítve, szerda este. Egyik az ilyen 100 méterre van behúzva, 30-as M1-es SBS boiliba, a másik a Naturbase Fresh and Squid nevezetű boili 24-es egyszem, mert van egyik külső bolyához, ahol a 16-osat is fogtam. Fél 7. Légnyomás esett, elég sokat. 1013-ról 1008-ra, tegnap óta. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Jó étvágyat! Tavaly is fogtam egy ehhez hasonló színezékű halat. Ez is inkább ilyen fekete színű, vagy ilyen ezüstös, igen. És a farkában van egy kis melancs. És az is iszonyat erős volt, ez 19-es volt. Nem is tudom, zamarra elmentem francba, azt hittem, hogy azt bírtam tartani. Nem akart megállni, de... Erre a kép előtt? Ja, bocsánat. Semmi baj. Úgyhogy úgy látszik, ezek a fekete színű halak, ezek szombosabbak. Na, hát a című, belefér az orrod. Ja, meg valami? Nem kell, megy az. Ja, hogy ez videó. Igen. Hány óra van? 5? Az már elmúlt, inkább fél 6. Mindegy.
Nem, már lassan 6. Napkeltés, 13 és feles halacska, 30-as SBS Bates M1-es boilie. Jó van. Hozd a fényre, csináljunk meg szép. Jó, megyünk oda. Ja, hogy táskás. Igen. Jó. Hát nem akarom elejteni. Értelek. Véletlenül a halőr meglátja, azt Ugye? elveszik az engedélyemet. És az nem viccel. A száját még lefújom. Örültöttesebb. Annyira egészséges, hogy szerintem még nem is nagyon volt kifogva. Az uszonya sincsen megsérülve. Sehol. Ja. Meg vagytok? Aha. Lehet látni. Teljesen épp. Még szákóva még. Jelenik egy kis idő. Jönk magához, te térjen még. Aha. Egy Ez csok. a felső képernyővel az állandóan, tehát ugye a hátát látod, Aha. így föntről. Hihetetlen meg. Ja. Ilyenkor küzdelemtől telemegy az összes izma teljesavval, azt lemerevedik egy kicsit. Ja. Az amúr az bele is szokott dögleni. Utána már olyan görcsbe áll, hogy nem tud úszni többet. Hiszen az. Felállt. Ez szép hal lesz. Na. Hát köszönjük. Köszönjük a részvételt. Csütörtök dél van. Ma reggel volt egy szép halacskám, egy 13,8-as, olyan 3-4-6-kor, fél 6-kor. Így valahogy jó, hosszadalmas fárasztás volt, nagyon nehezen adta magát, egy gyönyörű szép, ilyen sötét, nem sötét, hanem inkább azt mondom, nem ez a narancsárgás színezetű, hanem inkább ilyen fekete színezetű halacska, de viszont azóta semmi. Tegnap próbálkoztam napközben, amit mutattam is, a Natur Bates-nek a kukoricás jellegű utánzatos pelletjével vagy borjával. Nem volt rá egy pici húzás volt, semmi más. Ma próbálkozok a Senior Spicy-val, ugyanúgy Natur Bates termék. Egyelőre ennyi. Napközben marad a pihengélés. A szél az kicsit változott, kicsit szembefúj, kicsit erősebb, kicsit gyengébb. Változó. Ma jó idő lesz, kifejezetten jó idő lesz, 26 fokot mondanak. A légnyomás az tegnap előtt volt 1013, az leesett 1008-ra tegnapra. Most 1009-et mutat, kicsit megy vissza felfele. De tegnap éjszaka nem volt kapás, csak most hajnalban volt egy 3 fele. Most sajnos nem akadt jól. Az elment egy 2 perces fárasztás után. A reggeli olyan 3-6-os, amelyik meg lett viszont. Mind a kettő az SBS-nek a 30-as M1-es boilie-ára jött. Egy pár
boilival körülötte. Általában mindegyik így jön. Az utóbbi 4 halom az mind 10 kg feletti volt. Ezzel a technikával, hogy egy boili, körülötte egy 8-10 szem maximum, és kész. Különböző méretben, megvágva, félbevágva, ezt dobom direkt egyből fölé, és kész. Na, meglátjuk, mit ad a mai nap még. Ha van valami, akkor jelentkezem. Hello! Megmutatom, hogy készítem én az előkéimet. De valószínűleg nem lesz újdonság. Egy egyszerű Ronnie riget csinálok, és azzal szoktam mindig horgászni. Azt mondja, hogy hol az olló. Úgy szoktam, ezt a 3 fele elosztom körülbelül, és az elég is szokott lenni. Egy ilyen zsugorcső, benyálazunk. Gyorsabb, jobban csúszik rajta, egyszerűbb visszahúzni, amikor ezt ráakasztjuk. Így. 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 Jöhet a gyújtó. Szépen meg is adja a formáját. Látjátok? Jöhet rá a kibírom minden vadászni. Ezt szépen ráfeljük. És egy stopper. Az eresdén mindig 2-es horogba horgászok, mert nekem idáig a 4-eseknél sokkal több halvesztésem volt, mint a 2-es horgokkal, és sőt, igazából mióta a 2-es horgokkal horgászok, szerintem azt mondom, hogy 90%-ban meg volt a hal. Egy horog, és akkor jött hozzá a zsinór. Ilyet használok, Fugor 30 lb-s, a Kogától. Nagyon masszív, erős, és ahhoz kifejezetten passzol ez, mert még hogyha ez kemény is, a horog mozgékony, ezért jól fog mozogni rajta a csali teljesen, úgyhogy szerintem kifejezetten jó ez a kombi. Körülbelül levágunk, ráhúzzuk ezt, utána ne kelljen szórakozni, és úgy szoktam megkötni. Közben a Szabi valamit fogott vergetve, megnézzük. Ő is megérkezett, csütörtök délután van. Mennyi az idő? 1-2 óra, 3? 3 óra pont. Na nézzük, mit fogott a Szabi. Bébi. Kősülő? Sügér? Méghozzá szép. Gyönyörű. Gyönyörű sügér. Tessék parancsolni. Szabi megérkezett, már fogott egy dévért is, persze, meg egy pontyot is, előbb egy balint, most meg egy sügeret. Ejha, nagyon szép. Életemben nem fogtam ekkora sügeret. Gyönyörű. Gyönyörű. Szabadítsuk ki. Hopp, ki lett szabadítva.
de szép, de gyönyörű. Csináljunk képet? Csináljunk képet? Akarsz róla? Na vissza a videóhoz. Semmi. Na vissza a videóhoz. Fogás után szépen visszaengedtük a süngeret. Na. Szóval levágtuk a cuccost, és akkor négyet szoktam csinálni, vagy egy hurok. Biztos ismeritek többen is ezt a kötést már. És akkor ez jön át itt rajta. Csinálunk egy hurkot, azaz csinálunk egy csomót. Nem húzzuk meg. Persze szétcsúszott, meg még egyszer. Így bele. És nem húzzuk még meg, hanem átbújtatjuk még a horgot rajta. Vagy. És akkor megint jó meg kell nedvesíteni, vagy nyálazni, ki hogy szereti. Jó, és arra kell ügyelni, hogy ez a gyűrűn átmenjen utána azért. Úgy. Húzni kell. Beleragasztok a horogba. Ezen már igazából teszteltük is, hogy milyen jó lett a kötés. És ez nem jó, még rajta maradt a gyűrű, a hurok, ez. Úgy, most már rajta van. Most meg is vághatjuk. Úgy. És akkor el szoktam mérni, hogy körülbelül előkiket szoktam én készíteni. Majdnem 20 centisek. És akkor rövidebb, egy ekkora. És akkor ide csinálok egy duplán átfűzött hurkot. Egyszer, még egyszer. És akkor ezt is meg lehet húzni. Óvatosan ne húzzuk bele persze a horgot az ujjunkba. Levágjuk itt. És ráhúzhatjuk ezt a csövet. Igazából kész is van. Szóval nálam így néz ki egy horogelőke. És ezt már be is lehet vetni. 8 óra. Milyen nap van ma? Csütörtök. Egész nap semmi. Dupla 24-es. Natur Bates Dickelmittel 2.0. Kiugrik a idébe. Szép halacska elhúzta. Eléggé virgont. Nagyon szép egészséges hal. Lehet, hogy nem is volt még horgon. Szép. Még gyorsan.
Régen mit nem adtunk volna ilyen, mi? Ekkora halé. És meg nem azt mondom, hogy hígé, de most már sokadik 10 körül. Teljesen más élmény. Balatonon is úgy van. Csütörtök 11 órai. Ilyen 7-es forma. Alacska. Dupla 24-es. Dikömitelt elhúzta. Mehet vissza. Jó éjszakát. Péntek este. 7:30 van. Ma eddig még nem is jelentkeztem be. Tehát nem volt sok értelme. Meleg is volt, kapás se volt. Azaz Szabi az fogott a Method Feederre az egy pár keszeget, szép nagyokat, pár kisebb pontyot, másfeleseket, rengeteg szilvaórút. Aztán ennyi. Botok behúzva, éjszakára beélesítve. Szabi próbálkozik egy süllőzéssel. Tegnap sikerült neki fogni egy köveset, de ugye az még tilalmi idő alatt van, úgyhogy vissza lett engedve szépen az is. Ha hajnalba jön valami, vagy este, azt látni fogjátok. Addig is szép estét! Jó reggelt! Szombat reggel van. Utolsó nap. Szabi már el is hagyott engem. Szabinak a mérleg egész jó. Megfogta a pontjait. Megfogta jó pár szilvaórút. Meg vagy 9 fajta halat. Method Feederre. Nekem behúzva az éjszaka eseménytelenül telt el. Úgy szinten, hogy végig aludtam. Mondjuk szerintem ez volt az első éjszaka, hogy nem volt éjszaka kapásom. Nem tudom, mi lehetett a probléma. Ugyanaz volt a golyók, ugyanaz volt az etetés, ugyanaz volt a technika. Lehet, hogy megunták a halak. Annyi, ami a számlára írható, ki hisz benne, ki nem. Összefüggésben van, én szerintem biztos. Hét elején 1013 volt a légnyomás, és most már csak 1002. És tegnap óta is, hogy 5 egységet esett, úgyhogy lehet, hogy ez is benne van. Bár mondjuk mellettem fogtak azért egy 5 kilósat, meg egy 8 kilós körül itt, hogyha jól hallottam. De úgy az egész partszakaszon nem kifejezetten sokat. Ma pakolás van, már kiszedtem a bójáimat, és megetettem, tudom, hogy hol van, most már elég rutinom van benne, hatodjára vagyok itt, ezen a helyen harmadjára, úgyhogy ma az lesz, hogy eltakarítás, csónakot eltakarítani, hozzávalókat eltakarítani, amit tudok, összepakolok. Hogy egy egész héten keresztül itt csöpögött a nyárfáról ez a ragacs, hogy csónak tiszta ragacs, úgyhogy le kell mosni, de már a 30 fokot mondom, hogy meg fog száradni gyorsan, azzal nem lesz probléma. Ja. Holnaptól jön egy hideg front, nem tudom, az az éjszakát befolyásolja-e, bár, mint mondtam, most már csak dobóspecát csinálok, mert az egy heti behúzós letelt, most egy napra nem akartam egy 3 naposat venni, az drága lenne. Van valami ilyen kezem. Cső. Amit még nem mutattam meg, hogy milyen felszereléssel horgászok. Igazából teljesen egyszerű. Van Shimano, Alivio, 3 librás bot, valamint nekem Banax Helikon 5600 NF ósóim vannak, és most már 10 éve megvan körülbelül,
de kiválóan teljesít. Akár voltam már vele Balatonon behúzni, itt is behúzok vele, dobni is jó vele. Van külön készítve behúzósra orsó, ezek most dobósak, ezen a 33-as főzsinórban, és van hozzá egy vastagodó monofil dobóelőke. A behúzósok, azok pedig az egy kicsit erősebb, azok úgy lettek megcsinálva, hogy van 30-as fonotzsinór, főzsinórnak, és utána egy 50 méter 50-es fluorkarbon, az bírja ugye a kagyló ajzatot, meg a kagylópadokat, ezért választottam én ezt, valamint ha tényleg messzebbre kell behúzni, akkor ez mutatja, vagy érzékeli a kapást távolabbról is. Tudom ajánlani. Megmutatom, hogy mikkel fogtam halat, és melyeket tartom nyerőnek. A legtöbb halat az SBS-re fogtam, a Squid Octopus, ez az oldoldós fajta, de a nem oldódós is jól működik, valamint az SBS-től az M1 nevezetű 30 mm-s, ez pedig csak 20-as volt, dupla 20-as, ez meg egy 30-asból, ez idáig ez volt a legjobban fogósabb, valamint amit Németországból hoztam boilik, az a Naturbaits nevezetű forgalmazó, ez a Dickelmittel, ezzel fogtam idáig talán a legtöbbet idén. A Fresh & Squid boiljuk, sajnos az kivezetésre került, már nem kapható, de ezzel is fogtam egyet-kettőt, de nem úgy, mint a korábbi években. És készültem saját boilival is, ami egy ilyen krilles, squides, chilis boili. Ezzel is fogtam 5 kg körüli pontyokat. Van tészta is, amit nem főztem még ki, be lehetett pasztázni így vele. Van benne kendermag, van benne mikropellet, de sajnos nem adta azt, amit szerettem volna, de fogtam vele, úgyhogy annyira nem lehetek szomorú. Ja, egy hét eltelt. Elég gyorsan. De hát ami jó, az gyorsan eltelik, igaz? Pakoljunk tovább. Ha már takarítgatom, gondoltam, megmutatom, milyen csónakot használok én. Ez egy Bark 270 BT. Őt használom. Én kifejezetten jónak tartom. 6 éve megvan már, és mindig le van eresztve, összecsukva, utána vissza felfújja, egyelőre tökéletesen működik. A motorban hozzá az egy Minn Kota, jól tudom, 30 librás, látszik is. Ez is megvan 6 éve. Valamint aksit már egyszer cserélni, mert az első, amit vettem, az tönkrement. Az is lítiumos volt. Ez megvan ez az aksi, szerintem most, nem tudom, 3 éve. Ez egy EcoVolt, vagy EcoVolti, mondjuk veszem. Nem tudom, EcoVolti, így néz ki. És egy ilyen Prologic vízhatlan dobozt vettem, és ő belefér tökéletesen, mert kicsit drágának találom ezeket az aksis dobozokat. Majdnem drágább, némelyik drágábbba kerül, mint maga az akkumulátor. És itt van hozzá egy okos töltő, ami ki tudja kicsit javítani, és ha van valami probléma a lítium aksiba. Nem tudom, hogy ez mit jelent, ennyire nem értek hozzá, de hát szerintem most így a kettő együtt ilyen 250 euró környékén meg lehet venni, tehát most már nem egy olyan ördöngőség összeg. Ja.
Úgyhogy én ezeket használom. Ja, amit még én jónak találok, mindig sokat gondolkoztam, hogy kéne kis tég vagy valahogy, hogy ki lehessen kötni a csónakkal. Most hát az Obiba vettem egy ilyen gumiszőnyeget. Ezt félig beleterítem a vízbe, félig kint van a parton, és akkor kijövök csak ráhúzva a csónakot, és a parton a kövezés vagy bármi az nem lukasztja ki, hanem erre ráparkol. Ezt is tudom ajánlani bárkinek, aki ezzel a gonddal küzd esetleg, hogy lehetne szebben kikötni. Persze van az a megoldás is, hogy bent a vízbe lekötni, de nem mindig van az, hogy most mellcsizma, vagy esetleg mélyebb. Próbáljátok ki. Szombat este, 7 óra. Botok bent vannak, most már csak dobos beca van. A cuccémnek a nagy részét összepakoltam, a sátor üres. Szinte csak egy ágy, egy hűtő, meg a dobozom. Meg természetesen a botok még itt vannak, úgyhogy csónak, minden stb. El van pakolva. Szokásos két jó csali kombináció van fönt, amikkel eddig sikeresen fogtam nagyobbakat, a dupla 24-es SBS Baits, Squid Octopus, valamint nem rosszul mondom, dupla 20-as, nem tudom, mit mondtam, dupla 20-as, az oldódós, és az SBS Baits-től az M1-es 30-as golyó egy darab. Reggel, mielőtt kivettem a csónakot, akkor lett megetetve, megszóra pellettem meg bojlival. Egész nap pihent a hely, dobótáv be van lőve, utolsó este. Remélem még ad valamit ez a túra a végére nekem. Ha így lesz, jelentkezem. Egész nap egyébként hapás volt egy balin, a házi készítésű bojlira jött, és hát pergetők biztos örülnének ekkora balinokat, amiket a bojlival fogunk itt, de hát ez van. Ma nagyon meleg volt és nyomott idő, a légnyomás teljesen leesett, 996-on van. Meglátjuk. Valami lesz, jelentkezem úgyis. Jó reggelt! Vasárnap reggel. Valószínűleg utolsó ulacskám. Hát ilyen 5-6 kilós. 5-6 kilós. Ugyanúgy szép állapotban. Teljesen hibátlan macska. Jó reggelt! Vasárnap reggel van. 7 óra, elmúlt 6 perce. Az előbb fogtam ezt a 5-6 kg körülit. Éjszaka volt a 30-as golyóra egy elhúzás. De az, úgymond rámentem az extra nagyra, hogy el van engedve a horogtom még rendesen. És hát szerintem csak a golyót vitte, és ha a horog nem akadt, vagy pedig nem akadt jó. Mert egy 5-6-10 másodperces húzás után annyiba maradt, és nem lett meg. Úgyhogy most azt következik, egy kávé, aztán a maradék összepakolása. És vége. De még bent van a 30-as golyó. A remény hal meg utoljára. Vége. Be van pakolva. Mire összepakoltam, pont elkezdett esni az eső. Megjött a nagy halas idő, de hát vége van a túrának. A ma reggeli 6 kg körüli ponty után már nem volt semmi, csak a pakolás. 10 óra. Irány haza. Ha tetszett a videó, dobhattok egy lájkot, szóval hozzám szólhattok, esetleg követni is követhettek, próbálkozok majd több videóval, ki Németországban, legfőképp Majna meg Rajna lesz.
És találkozunk legközelebb. Görbüljön mindenkinek!